A Felvidékről származó Szarka Tamást hallhatnák talán, tehát a Készfogás című dalt a Műegyetem Szimfonikus Zenekarának közreműködésével adta elő. Az ünnepség hagyománya, hogy az utolsó szó mindig egy határon túli fiatalé. Botka Csaba Vajdaságból érkezett ide a Műegyetemre. Felkérem, fáradjon a színpadra. Jelképerejű, hogy mindig egy határon túli magyar fiatal fejezi be a Műegyetem ünnepséget, hiszen 56 az egész nemzeté. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt ünneplő közönség! Nem egészen 8 évvel az Egyesült Nemzetek Szervezete által megfogalmazott emberi jogok egyetemes nyilatkozatának kihirdetése után 1956 Magyarországában a második világháború borzalmait és következményeit kiheverő nemzetünk újabb akadállyal nézett szemben. A kegyetlen kommunista diktatúrával, melynek képviselői kihasználva az ország elszegényedettségét, politikai terror, önkény és az ezzel járó megfélemlítések bevezetésével igyekezték megszilárdítani a hatalmat. Az év októberében jött el az a pillanat, amikor hőseink megelégelték a kiszolgáltatottságot, megelégelték a bizonytalanságot, összetartottak, volt hitük és volt bátorságuk kimondani, elég volt. Szívükre hallgattak, és úgy gondolták, véget kell vetni egy olyan helyzetnek, le kell zárni egy olyan fejezetet, amely nemzetünk számára csak károkat okozhat. Elszántan szálltak hát síkra egy egészséges társadalomért, amelyben a polgárok demokráciában, szabadságban élhetnek méltóságteljes életet. Tisztelt ünneplő közönség! Pontosan 60 évvel később most itt állunk, köszönetet mondunk 56 dicsőhőseinek, és fejet hajtunk mindazon értékek előtt, amelyek ők képviseltek. Fejet hajtunk az elszántság, a bátorság, az emberség előtt. Már 60 éve minden ünnepségen újra értelmezzük szabadságharcunk üzenetét. Kérem, engedjék meg, hogy ezúttal ezt a páratlan lehetőséget kihasználva ezen nemes feladat ellátására irányuló kísérletemet elsősorban a határon túli fiatal magyar közösség szemszögéből tegyem meg. Kedves fiatalok, mit jelent számunkra ez az ünnep? Amellett, hogy szembe kell néznünk környezetünk kihívásaival, fel kell térképeznünk nemzeti közösségeink problémáit, fórumokon és közösségi oldalakon való kommentárháborúk, panaszkodás, pesszimista hozzáállás és lustaság helyett tennünk kell valamit megmaradásunkért. Őrizzük meg örökségeinket, legyünk büszkék magyarságunkra, legyünk elszántak, tartsunk össze, dolgozzunk együtt szervezetekben, hiszen csak így érhetünk el nagy eredményeket. Végezetül, de nem utolsó sorban köszönetet szeretnék mondani dr. Harczy József elnök úrnak és a Rákóczi Szövetség teljes csapatának azért az odaadó munkáért, amelyet 1989 óta elszántan végeznek a kárpát-medencei magyar fiatalság javára. Nem véletlen, hogy a 24. Gloria Victis központi ünnepségén itt a Műegyetemen több mint 2500 összesen 5 országból érkező határon túli magyar fiatal középiskolás és egyetemista van jelen. A beiratkozási programtól az idén indult szorványprogramig egész évben számos lehetőséget kínálnak számunkra, kultúránk megőrzésének és nemzeti identitásunk fejlesztésének céljából. Kívánom, hogy számunkra, közösségeinket szolgáló civil szervezetekben tevékenykedő fiataloknak a szövetség programjai további munkánk során jelentsenek támaszpontot és motivációt, és ezt az értékrendet pedig kellően ruházzuk át az újabb, fiatalabb generációkra is. Köszönöm, hogy meghallgattak. Botka Csabát hallhatták, újvidéki magyar diákot, jelképerejű, hogy az is, hogy tisztelt Hölgyeim és Uraim, hagyományainkhoz híven most megkoszorúzzuk az egyetem hősi halottainak emléktábláját itt az aulában. Felkérem a koszorúzókat, fáradjanak az emléktábla elé. Az egyetemnek hősi halottai is voltak. Danner János, Röszler János, Bartók József, Albrecht Márton,
Havas József, Lajos Ferenc, a koszorúzás alatt a forradalom jelképévé vált zeneművet Pécs Géza, Beethoven Egmond nyitányát Szilágyi játsza József. a Műegyetem szimfonikus zenekara. Az ünnepségeknek mindig meghatározó része, hogy emlékeznek azokra az elhunyt műegyetemistákra, vagy műegyetemi dolgozókra, akik a forradalomért és a magyar szabadságért adták az életüket, azért a magyar szabadságért, amelynek köszönhetjük, hogy ma beszélhetünk mindenről. Koszorút helyez el professzor dr. Schmidt Mária, az 1956-os emlékév kormánybiztosa. Érdemes újra elmondanunk a neveket. Danner János, negyedéves esti tagozatos építész hallgató. 27 évesen november 3-án hajnalban a Műegyetem bejáratánál. János, Magyarország köztársasági elnök képviseletében Szegő László dandártábornok. Danner Jánost a Műegyetem bejáratánál november 3-án hajnalban pufajkások lőtték le, géppisztoly sorozattal végeztek vele. Sírhelye a Farkasréti temetőben van. Röszler János, 5 éves villamosmérnök hallgató. Őt 24 évesen október 25-én a véres csütörtökön a parlament előtt lőtték le, ott kapott halálos lövést. Az ő sírhelye már megszűnt. A Műegyetem 56 emlékbizottság nevében dr. Hajtó Ödön elnök, a Rákóczi Szövetség nevében dr. Halcol József elnök, és a Szegedi Tudományegyetem 56-os hallgatói nevében dr. Kiss Tamás. Itt koszorúz tehát dr. Kiss Tamás is, aki a szegedi egyetemisták üzenetét és pontjait hozta el. Az egyetemi ifjúság nevében Szász István Szilárd, kolozsvári doktorandusz, és Krisztián Dávid egyetemi hallgató képviselet elnöke. Bartók József, a Műegyetem harmadik halottja, a másodéves villamosmérnök hallgató, a rádióostrománál október 23-án kapott halálos lövést. 19 éves volt, Székesfehérvárott van eltemetve. Budapest 11. kerület Újbuda önkormányzata nevében dr. Hoffmann Tamás polgármester. Albrecht Márton, másodéves építőmérnök hallgató, 20 éves korában november 3-án a Műegyetemen esett el. Sírhelye a Farkasréti temetőben van. Havas József, a Műegyetem szolgálatos, idős tűzoltója volt. Szovjet katonák a Műegyetemen lőtték agyon november 5-én. Sírja ismeretlen, itt állítottak neki emléket a Műegyetemen, és itt koszorúzzák meg minden évben. A Nemzeti Emlékhely és Kegyeleti Bizottság, valamint a Nemzeti Örökség Intézete nevében Radnainé dr. Fogaras